Szia! Szeretettel köszöntelek! Mielőtt elkezdjük a Pilates bemelegítést, előtte az erőközpont munkát tudatosítsd, köldöködet húzd, kanalazd befelé rézoszlop irányába, majd húzd felfelé. Tehát szépen bekanalazzuk a köldököt, palizmok is dolgozzanak már, aktívak legyenek, és mondom a gyűrűt, két kezedben tartsd a gyűrűt, arra próbálj figyelni, hogy soha nem markoljuk a gyűrűt, hanem ilyen nyitótomokkal fogjuk, ha a kezünkben van. Belégzéssel emeld a karokat magas tartásba, és kilégzéssel majd engedd le. Belégzéssel emeld, mikor csak ráhangolódunk, és kilégzéssel húzd le. Kettőt még. És egyet utoljára. Belégzéssel emeld a karokat, kilégzéssel majd engedd le. És tedd a gyűrűt ide a köldöktájékra, de megy a kanalazás, és húzzuk a köldökünket a gerincoszlop irányába, viseld a gyűrűt, és nagy váltőrzés hátrafelé kezd el mozgatni a vállakat, jó magasra húzd fel a vállaidat a fülekhez, palizmok dolgozzanak, belégzés, és kilégzéssel mélyre engedve, jó nagy körzés, vállkörzés hátra. 4, 3, 2, és egyet még utoljára, majd mehet előre is, belégzés. Belégzésre mélyre engedve. Jó nagy köröket rajzoljon vállaiddal, előre még 6, 5, 4, 3, 2, és még egyet utoljára, előre, ez az. Majd emeld a karokat újra magas tartásba föl, kilégzéssel nyújtózz meg oldalt, törzshajlítás, és tartsd a testedet egy síkban. Közben nyújtózz, és lehet már a gyűrűvel is dolgozni, de az még ne legyen nagyon intenzív munka. Kilégzés, legyen préselni a gyűrűt, belégzéssel emeld, törzset vissza, kilégzés, és belégzés. Kiinduló helyzetben vagyunk, és még 4. Belégzés. 3. Belégzés föl. 2. És egyet még utoljára. Kilégzés. Belégzéssel emeld a törzset, meg engedem. Első középtartásba a karokat. És a hátat fogjuk átmozgatni, kilégzéssel a lapockákat távolítsd egymástól. A két kar párhuzamos a talajjal, és a fejedet hajtsd a két felkar közé, majd gördő belégzéssel fel. Jó, tehát nem döntünk előre a törzsen, a hád felső szakaszát gömbölyésd, hajtsd a fejedet a karok közé, és belégzéssel gördő emelkedj fel. Kilégzés, nyújtózz meg. Csigolyára, gyere vissza kiinduló helyzetbe, és közben a gyűrűs munka lehet folyamatos. Nyisd az erőközpontot, kilégzés, és gördülj emelkedj fel, belégzés. 3, belégzés, gördülj fel, 2, belégzés, és még egyet, dolgozz a hád felső szakaszát, nyújtsd meg alaposan, nyújtsd az erőközpontot, majd belégzéssel emelkedj vissza, hozzád a lábakat, és a két kézfejjel belülről támaszd meg a gyűrűt. Emeld a karokat magas tartásba, tárgyjon melkas, és kilégzéssel törzsdöntésen gyere előre. Közben a két kézzel feszítjük szét a gyűrűt erősen. Kilégzés, törzsdöntés, és belégzéssel emelkedj fel. Kilégzés, törzsdöntés. Ilyenkor a törzs párhuzamos a talajjal. Kilégzés, erőközpontot tartsd meg, és ha nyújtva van a lábad, akkor a térkalácsokat is húzz fölfelé, de dolgozhatsz egyén hajlított lábbal is. 3-szor, kilégzés, és belégzéssel emelkedj fel, 2,
Egyet még utoljára. Gyere törzslökéssel előre. Belégzéssel emelkedj fel, és most engedd le. Törzslökés lesz a kénről helyzet, a következő gyakorlaton térj előre. És én most csak a karokat emel, magas tartásba, zárd a labockákat, közelítsd egymáshoz őket, kilégzéssel engedd le. Belégzés, és kilégzéssel hozd le. Belégzéssel nyújtózd meg. Ne felejtsd el, hogy a gyűrűvel folyamatos a munka. Még 4. Belégzés, kilégzés, hozd le. 3. És kilégzés. Még 2. Föl. Kilégzés, hozd le. És még egy utolsó. Mindig feszítjük a gyűrűt. Két kar egymáshoz képest ellentétes irányba dolgozik keményen. És figyelj, most fel fogunk gördülni. Csigolyáról csigolyára. Tagolva a gerincet, gyere gördülj fel. Jó. Az egyik válladra helyezd rá a gyűrű párnáját, illetve a váll mellé, rá az ízületre, és ugyanez a kéz nyomja lefelé, vagy a váll irányába a gyűrűt. Tehát itt lesz egy munka, közben a medence mellkas előre néz, és ellentétes oldalon pedig nyújtsd a lábat oldalra. Jó, így fogunk dolgozni. Emelt ki oldalra nyújtott lábat belégzéssel, kilégzéssel hozd le. Itt meg próbálj folyamatosan a gyűrűvel dolgozni, tehát ne engedd el, hanem folyamatos, statikus munka van ott. Kilégzéssel hozd le. Belégzéssel emel. Kilégzéssel hozd le feszesen. Na még. 4. És húzzuk le. 3. Kilégzésre nyújtod az egész lábbal, teljes hosszában, lábúj hegyéig. Na, még egy utolsó belégzés. Kilégzésre húzz le, és most tartsd meg a lábat. Mehet a kis kör előre, folyamatos körzés. Nyisd a mellkast, a kockákat közelítsd egymáshoz, és meg ez a gyűrűs munka is. 4. 3. 2. Egyet még, és mehet hátra. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Szuper! Tartsd meg! És most engedd el, megcseréljük. Másik váll mellé helyez rá a gyűrűt, a párnáját. Jó, most is nyitott ujjakkal. Tehát nem markoljuk a gyűrűt, hanem nyitva van. Tenyér. Helyezd át a testsúlyt, és másik lábat fogjuk emelni, de nyújtózik ez a láb nagyon feszesen. Belégzéssel föl, kilégzéssel húzd le, sok-sok erővel. Belégzés, kilégzéssel húzd le, és föl. Kilégzéssel húzd le, még 5. 4. 3. 2. És egyet még utoljára föl. Kilégzéssel húzd le, és mehet a láb oldalra, nyújtózz, feszes, miközben folyamatosan nyújtod el a lábbal, közben mehetnek a kis körök előre, 4 még, 3, 2, na még egy, és mehet hátra, és 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, na még egy, és emeld meg, mintha nem fájna, nyújtózz egy jót vele, és most engedd le, szuper. Most a gyűrűt a fejünk mögött fogjuk tartani, próbáld meg majd úgy tartani, hogy ne ilyen kis glória legyen belőle, hanem nagyjából a törzsre legyen párhuzamos a gyűrű, és miközben, mutatom hátulról is, miközben így tartod, hogy figyelj rá, hogy a könyököd ne csúszson majd előre. Jó, hanem hátrafelé törekedjen a két könyök. Oldalról is mutatom, a medencét billentyűt magunk alá, erőközpontot kapcsolt be, palizmok is aktívak, jó, ezt végig őrizd meg. Kilégzéssel, törzsfordítás oldalra, úgyhogy megtartod a medencét, rögzítsd le, előre néz a medence, préseljük a gyűrűt. Belégzést gyere vissza középre, és a másik oldalra fordítod a törzset, préseld a gyűrűt. Nagyon sok mindenre kell figyelni.
elég intenzív mély munka. Jó, de közben nem csúszik fel a gyűrű a fej fölé. Belégzés, jó, tehát nem lesz belőle glória, hanem marad hátul. Kilégzés. Présel a gyűrű. Érezd, hogy közben a lapockák közelítenek egymáshoz most is. 4 összesen. Belégzés. 3. Belégzés közé. 2. Egyet még utoljára. Kilégzés. És belégzés. Nagyon jó, most engedd le. Jó, picit lazíts, főleg a vállaknál érezheted, hogy erőteljesebb izommunka volt ott. Helyezd át a testsúlyt megint az egyik lábadra. Karokat emeld első középtartásba, és amelyik lábad nincs testsúly, azt a lábat hajlítva emeljük majd hátra. De nyisd meg a csípőt, megnyitjuk a csípőt, és ebben a formában fogjuk emelni hátra a lábat. Jól szoríts majd rá a farizmokra. Préseld a gyűrűt is, és belégzéssel emeld a lábat, szoríts rá a farizomra, kilégzéssel engedd vissza. És folytatjuk, ugyanez az oldal, belégzés, szoríts rá a farizomra erősen. Próbáld meg úgy csinálni, hogy azért ne nagyon dőlj előre. Gyűrűvel dolgozz, érezd a mellézmokban is a gyűrűs munkát. Még 5. Belégzés föl, és kilégzéssel engedd le. 4. Föl, kilégzéssel engedd le. Jó alaposan szoríts rá a farizmokra. Nagyon tudatosan. 3. Kilégzés. 2. És kilégzés. Na még egyet utolsó. Belégzéssel emeld. Szoríts rá farizmokra. Kilégzéssel engedd le. Jó, egy picit ilyenkor leengedheted a karokat is. Jól esik a pihés, jön a másik oldal. Másik lábra vidd a testsúlyt, megnyitjuk a csípőt, hajlítva marad a láb. Karok melső középtartásban, és ha tudsz rá figyelni, egy folyamatos gyűrűs munkát azért tarts fenn. Belégzéssel emeld a lábat, rászorítasz a farizomra, kilégzéssel engedd vissza. Belégzés föl, és kilégzéssel engedd vissza. Csak akkor tedd le a lábat a talajra, hogyha kell egy kis pihenő, illetve természetesen elveszíted az egyensúlyodat. És még belégzés föl, kilégzéssel engedd le. 4. Föl, belégzés, kilégzéssel engedd le. Szuper. 3. Már nincs sok, magasra, kilégzéssel engedd le. 2. És kilégzés, na még egyet, utolsó, belégzéssel emeld, és kilégzéssel engedd le. Jó, megint egy pilates alapállást vegyél fel, amikor a sarkak összeérnek, a lábfékek is végformában nyitva. Erőközpontot kapcsold be, és a gyűrű most a 2 felkar között lesz. Miközben a 2 felkar között a gyűrű, a kézujjakat összefűzheted, vagy úgy kapcsolod össze, hogy szeretnél. A gyűrűs munkát kapcsold be, préseljük a gyűrűt a felkarokkal. Nyújtozz fejtetővel fölfelé, és a térdkalácsokat is húzd föl. Kilégzéssel fordítjuk megint a törzset. Belégzés, gyerek középít a gyűrűs munkában, nem engedünk. Másik oldalra, kilégzés. Belégzés közép. Kilégzés, fordítod a törzset. Belégzés közép. Fordítsd a törzset, kilégzés. Farizmokban is folyamatos munka van. És fordítod a törzset, méted az erőközponttól. Préseljük a gyűrűt, már csak 4. Belégzés. 3. Belégzés közé. 2. És utoljára egyszer még. Kilégzés. Belégzés közép. És lazíts, engedd le, kicsit pihenj. A bőszoknya gyakorlattal folytatjuk, ez gyakorlatilag minden gyűrűs órán szokott lenni, mert nagyon hatékony
és sok-sok izmot dolgoztat egyszerre, tedd be a gyűrűt a két combod közé. A lábak most is ilyen kis V alakban, Pilates alapállásban, de ha úgy érzed, hogy a gyűrű nagyon nyom, nem találsz olyan pontot, ahol ugye viselhető, kényelmesebb lenne, akkor esetleg lehet a lábak kicsit nagyobb tervezben is. Mielőtt a medencét most is magad alá, érezd, hogy a farizmokban is van munka, erőközpontot kapcsolt be, belézéssel emeld a karokat oldalsor középtartásba. Jó, és hajlítsd a lábakat, de a sarkak maradjanak a talajon. Kilézéssel préseld a gyűrűt, és megint fordítjuk a törzset. Medence előre nézve, csak derékból fordítod a törzset, hajlítsd a lábakat. Kilégzés, préseld a gyűrűt, és elfordulsz a másik oldalra. Belégzés, kilégzés, fordítsd a törzset. Tartsd büszkén a mellkast, a vállak lent vannak, és közben, hogy nyújtod is a lábat, préselj a, amikor elpréselsz a gyűrűre, a farizmokat is maximálisan szorítsd össze. Belégzés, kilégzés, prés. Fordítod a törzset, még 4-et. 3, 2, és egyet még utoljára, és folytatjuk ugyanezzel a lábmunkával, ami most is volt, de a két kezedet most helyezd a gyémánt alakzatba, hüvelykúj mutatójak összeérnek, két kéz a tarkó mögött, és amikor a gyűrűt préseled, akkor nyújtózol fölfelé a karokkal, és a hüvelykúj mutatójak végig összeérnek. Belézéssel hajlítsd a lábakat, kilézéssel nyújtóz fölfelé, nyisd a mellkast. Belézés, és kilézés, préseled a gyűrűt, megnyújtózol fölfelé. Na még 5-ször. Közben ügyelj rá, hogy ahogy hajlítod a karokat, a két könyv nem csúszik elő, hanem a lehető legjobban megnyitod a mellkast. Jó, még 3, 2, és egy utolsó, még nagyon szép, most engedd le, szuper. Majd helyezem a testsúlyt megint az egyik lába, és az a lábad egyet hajlítom. Mondjuk a bal lábad helyez először a testsúlyt, és a jobb lábad nyújtsd hátra. Már most enyhén dönts a törzsen előre. A lábat és a karokat fogjuk emelni, de a törzs fix. Tehát nem emelkedik magasabbra. Megtartjuk ezen a ponton, és a tartó lábunk is picit hajlítva lesz. Préseld a gyűrűt. Belézéssel emeld a karokat, törzs meghosszabbításaként, illetve a jobb lábat is. Nyújtózz meg. Kilézéssel próbáld úgy, hogy nem teszed el, csak a talaj fölé visszaengedd a lábat. Belézés, nyújts. És kilézéssel engedd vissza, tartsd meg talaj fölött. Belézés. Préseld a gyűrűt is. Kilézéssel engedd le, tartsd a talaj fölött. Na még 5-ször ismételjük. Persze, ha nagyon nehezen egyensúlyozol még, akkor mindig tedd le a lábadat talajra. 3, belézés, kilézéssel engedd le, 2, és 1, belézés, és kilézéssel engedd le. Jó, megcseréljük a lábtartást. Másik lábára helyez a testsúlyt. Nyújtsd hátra a lábat, a bal lábat, jobb láb egy picit legyen most hajlítva, enyhén dönts a törzsel előre. És belézéssel megint ugyanúgy emeld a karokat törzs meghosszabbításaként, bal lábat is megnyújtva, gerinc meghosszabbítás és rászorítasz a farizomra. Kilézéssel engedd vissza kiinduló helyzetbe. Belézés föl, kilézés, engedd vissza, tartsd. Belézés. Jó, csak azután engedd le, miután ráéreztél arra, hogy maximálisan összeszorítottad a farizmokat is. 5, 4,
2, belégzés, kilégzéssel enged le, és egy utolsót, még egy, kitartás. Jó, most engedj el, nagyon jó. És ilyenkor tudjuk értékelni ezt, hogy 2 lábon állunk, és nem egy lábon. Ide területgyűrűt a talajra. Úgyhogy a párnál legyen a talajon, a felső párnál meg rátetted a 2 kezedet. Hajtsd a lábakat, már most mint egy széken ülnél. Belenyomjuk a gyűrűt a talajba. Érezd a hasizmok kontrakcióját. Te dolgozz a hasizmokkal. És tolod bele. Próbáld a hátat ehesen tartani. Kilégzés. És használd a hasizmokat. Belégzéssel egy picit vissza. Maradnak a lábakkal, itt hosszúan a combod is dolgozik. Hátal egyenes, törzsben legyen egy nyújtózás. Hosszú a geric. Kilégzés. Belégzéssel egy picit emelkedj magasabbra. Kilégzés, belenyomod, préseled a gyűrűt a talajba. És belégzéssel emelkedj magasabbra, de lábad folyamatosan hajlítva. 4. Belégzés. 3. És emelkedj vissza, belégzés. Már csak 2. És egyet még. Utolsó. És ha már úgyis ég a comb, tedd egy picit előrébb a gyűrűt, szépen tartsd magad, és ebben a helyzetben emelkedj fel a lábujjhelyre, mind a 2 lábbal, majd vissza puhán meg a sarkatot talajra. Egyenes a hát, belégzés, és kilégzéssel engedd vissza a teljes karkat talajon. Köldöködet kanarazz befelé, ott nincsen kegyelem, ott kell dolgozni. Belégzés föl, kilégzéssel engedd vissza. 4. És kilégzés. 3. Kilégzéssel engedd vissza. Nagyon jó, 2. És egyet még utolsó. Belégzéssel emelkedj magasra lábujjhelyre. Kilégzéssel vissza, és most nyújtsd a lábad, gyere emelkedj fel, micsoda megkönnyebbülés. Jó, tedd fel egy picit a gyűrűnek, és helyezkedj el a szőnyeged egyik végén. Emeld a karokat, magas tartásba, gördülj le, közben köldöködet húzd, kanarazd mélyebbre. Sétálgass előre a kezeiddel, és most maradj így, tartsd, lélegezz, sarkakat told bele a talajba, érezd a lábadon a kellemes nyújtást, és érezd a törzsedben, ahogy a kerescsonttal hátrafelé, fölfelé nyújtózol. Ha ezt nehezebben érzed a törzsnyújtózást, egy picit hajlítsd be a lábaidat, jó, és úgy tartsd, közben figyeld a légzést. A jobb lábat, pipál a lábfej, belégzéssel, és ilyenkor a lábujjak a talaj irányába nézzenek. Kilégzéssel húzd le, tehát maximum gerinc meghosszabbításaként emeljük fel a lábat. Kilégzéssel húzd le, belégzéssel emeled, sarkadat törekedj messzebbre, kilégzéssel húzd le. Belégzés fel, kilégzéssel húzd le, ez az, és még 5, 4, föl, kilégzés, 3, 2, belégzés, kilégzéssel húzd le, és egy utolsón. Még ugyanez a láb föl, emeld meg. Kilégzéssel engedd, és cseréld. Most a bal lábat emeled, pipál a lábfej. Belégzés, kilégzéssel húzd le. Belégzéssel emeled, sarkadat törekedj messzebbre. Kilégzéssel húzd le feszesen.
Ahogy emeld a lábat, nincs lendület. Végig kontrollál. Azért ügyelj. Belégzéssel fel. Kilégzéssel húzd le. Ez az még. 4. 3. 2. És egyet utolsó belégzéssel emel. És kilégzéssel engedj, és megint a jobb lábat emeld meg. Most spriccel a lábfej. Amilyen magasan csak tudod tart, de maximum geric meghosszabbításán. Tartsd meg, és innen hajlítsd a lábad, mintha a sarkadra megcéloznád a farizmokat, majd nyújtsd vissza. És nyújtózkodj is a lábaddal, sokkal intenzívebb lesz ez az izommunka. Hajlítsd erősen, belégzés, nyújtsd meg. Hajlítsd, kilégzés, belégzés, nyújtsd. Még 4. Hajlítsd erőteljesen. Magasan marad a comb. 3. Belégzés. 2. És egyet még utoljára. Hajlítsd. Belégzés. Nyújtsd, és most engedd le. Jó. Gyere. Bal lábat emel meg, most spriccel a lábfej, és nyújtózik intenzíven. És így hajlítsd erősen, sarkot közelít a farizom felé, belégzésre nyújtsd rá. Hajlítsd, kilégzés. Belégzéssel nyújtsd a lábad. Hosszan törekedjen messzebbre. Kilégzés, hajlítod. Belégzéssel megnyújtózod a lábbal, erőközpontot mély, és főleg amikor nyújtva van a lábad, akkor nagyon tudatosan dolgozzál az erőközponttal, még jobban mélyíted. 4. Belégzés. 3. Belégzés, nyújts. 2. És egyet még utolsó, majd innen eljön most. Majd is egy picit lazíts. Innen fekvő hasonló fekvésben folytatjuk a testnézetről, és helyezőről gyűjjük magad elé, párnája egyik felével tedd át talajra, úgy kényelmesen legyen meg túl messze, két kezedet pedig helyez a felső párnára, tényleg a talaj felemészedek. Ha derék problémái vannak, akkor a lábak lehetnek csípőszéles távolságban, de ha nincs ilyen jellegű panaszod, akkor próbálj a bezárva tartani, ráadásul hogy a combközelítő izmokat is több munkára bírod. Engedd a homlokodat a szőnyegben, erőközpontot kapcsold be, minden finoman a medencén, és belégzéssel, ahogy emeled a törzset, préseld a gyűrűt, és eközben a vállakat is húzd hátra, csúsztasd lefelé a sarka irányába. Kilégzéssel engedd le. Belégzéssel emel, dolgozzanak a farizmok, préseld lefelé a gyűrűt, és kilégzéssel engedd le. Belégzés, préseld a gyűrűt, nyisd a mellkast, kilégzéssel engedd le. Belégzéssel emel, nyisd át ki a mellkast, préseljük a gyűrűt, farizmok is kőkemények. Próbálj meg az erőközpont és farizomunkát megtartani folyamatosan, akkor is, amikor egyébként leengeded a törzsedet. 4. És kilégzés. 3. Kilégzéssel engedd le. 2. És még egyet. Emelkedj belégzéssel. Nyisd a mellkast, majd kilégzéssel engedd le. Ugyanígy folytatjuk. Emeld a törzset, ugyanígy. Tehát a gyakorlatnak ez a része nem változik, de közben az egyik lábad picit emel meg. Nyújtott állapotban, nyújtózik is a láb, farizom dolgozik,
Kilégzéssel engedd le homlokat talajra. Belézéssel megint emeld a törzset végsebőt, és most a másik lábat emeled rá, nyújts, húzolsz vele. Kilégzéssel engedd le. Belézéssel föl. Nyisd a mellkast. Kilégzéssel engedd le homlokat talajra. Belézéssel emeld másik lábat emeled. Nyújtózik ez a láb teljes hosszával. Kilégzéssel engedd le. Figyeld az erőközpontunkat, ne feledkezz el róla. 4 föl, belégzés. Kilégzéssel engedd le. 3, belégzés. Kilégzéssel engedd le. 2, és egyed utoljára. Belézéssel emeld a törzset, szoríts rá a farizomra, majd kilégzéssel engedd le, szuper. És most tedd majd be a gyűrűt az egyik lábhoz, mondjuk a jobb lábhoz először, ilyen enyhén spiccel a lábfej, és tedd be a sarok és ide a farizomhoz, farizmok alá. Jó, pont a gyűrűt, tehát a két válla ott helyezkedjen el. Engedj hazára a vállövet, és így nem dolgozunk, nem feszülünk. Erőközponttól viszont lefelé minden dolgozik, és ebben a helyzetben miközben a gyűrűt is végsel, emeld a lábat, vagy kilégzéssel engedd le. Belézéssel emeld föl. Azért figyelj arra nagyon, hogy nagyon erősen ne préseld a gyűrűt, nehogy begörcsöljenek az izmok. Az most nem lenne jó. 4-et még belézéssel föl, rászorítasz a farizmokra, kilégzéssel engeded le, még föl 3, kilégzéssel le, 2, jó, egyet még, utolsó, föl, kilégzéssel engedd le, és óvatosan majd nyújtsd rá a lábad. Megcseréljük. A másik lábnál lesz a gyűrű, a sarok, és itt a comb között. Rögzítsd le a gyűrű párnájával. Laza a vállöv, földöködet kanarazd be, bélezd a medencét, és mehet belégzéssel föl. Kilégzéssel engedd le. Belégzéssel emel. Lábat. Gyűrű ki ne csusszon. Jó, azért dolgozni kell a gyűrűvel. Belégzés föl. Kilégzéssel húzd le. De nem muszáj teljesen letenni, talán fölött is megtarthatod. 4x4. Belégzés föl. Kilégzéssel engedd le. 3. Föl. És kilégzés engedd le. Szuper. 2-t még. Belégzés. Engedd le. Puhán talaj fölött tartsd meg, ha tudod, és az utolsó jön. Nagyszerű. Megint pihenünk. Jó, vedd ki a gyűrűt, és óvatosan nyújtsd rá a lábat. A karokat nyújtsd magas tartásban előre. A lábakat is engedheted most csípőszéles távolságban. Jó, kapcsolva a farizmokat, erőközpontot. Homlokodat helyezd a talajra, és emeljük a karokat, lábakat együtt, törzset is. És egy szép ívet veszünk fel a testünkkel. Belégzéssel emeld a karokat, lábakat föl. Kilégzéssel engedd le. Belégzéssel emeld a karokat, lábakat magasra. És kilégzéssel engedd le. Belégzéssel föl, próbálj egyre mélyebb ívet fölvenni a testeddel. Belégzéssel emeld, karokat, lábakat, kilégzéssel engedd le. Még 4. Belégzéssel föl.
Belégzéssel engedd le. 3. És kilégzés. Nagyon jó. Még 2. Belégzéssel emel. És kilégzés. Engedd le utolsó jön. Föl. Belégzés. Magasra. És kilégzéssel engedd le. De megint nyújtunk, azért egy picit. Hozd a két kezed a vállra és hozd föl magad. Lazíts. Helyezkedj el oldalfekvésben, úgy, hogy alkartámaszban leszünk, és a két boka között van, vagy a lábszár között, tehát ahol kényelmesebb neked, oda tedd be a gyűrűt. Az alullévő lábat pipáljon, mert úgy stabilabb leszel, és a teljes alkalod is legyen a szőnyegen. Rodásítsd el a súlyon, hogy emelkezve a könyöködön, nem csak, hanem próbáld előszakni a teljes alkalom a testsúlyt. Belégzéssel emeld a medencét, és nyújtózd meg. Természetesen ez mehet egyébként gyűrű nélkül, és mindenképpen egy kicsit instabilabb, nehezebb, tehát akkor leteszed a gyűrűt és a fölülévő lábat, tedd egy picit előrébb, akkor könnyebb a dolgod. Belégzés, tartsd meg, kilégzéssel engedd le, belégzés föl. Ilyenkor, ha még több mindenre is tudsz figyelni, összepréselheted a gyűrűt. Tehát ahogy emeld a medencét, úgy préseled a gyűrűt a lábakkal. És kilégzés, engedd le. Próbálj még 4-szer ismételni. Belégzés, préseled a gyűrűt, kilégzéssel engedd le. 3. Föl, kilégzés, 2, belégzés, gyere emelkedj, nyújtózkodj egész testtel hosszant irányba, és egyet még utolsó, belégzés, föl, majd kilégzéssel engedd le. Szuper! Jöhet a másik oldalra is, itt most nem lesz több, csak ez az egy sorozat volt. Másik oldalra helyezkedj el ugyanígy. Ha gyűrű nélkül végezted, akkor erre az oldalra is inkább gyűrű nélkül csináld. Alkartámasz, teljes alkal besimál szőnyegbe. Erőközpontot aktiváld, az, hogy mindig. Jó, és már mehet is alulévő lábja pipál. Belégzés. Gyere emelkedj, préseld a gyűrűt, nyújtózz, és kilégzés, engedd le. Belégzés föl, préseljük jó erősen, és aztán engeded le, még egyre szabad tenni, csak figyelj, ne lendületből emel, hanem próbálj a törzsizomból, az izommagból, középpontból emelni. Föl, préseljük a gyűrűt, kilégzéssel engedd le. Jó, még 4, belégzés, prés és nyújtózol. Kilégzéssel engeded le. 3. Föl. Préseld. Kilégzés. Engedd le. 2 még. Belégzés. Nyújtózz meg alaposan. Kilégzéssel engedd le. És egy utolsó. Aztán biztosan kibírjuk. Belégzés. Préseld. Nyújtózz egy jót. És most engedd le. Oké. Ülő helyzetben folytatjuk. Tedd be a gyűrűt a két combod közé. Tehát préseljük majd a gyűrűt. Hátul támaszkodj meg a két kezeddel, csípő mögött legyenek a kezeid. Ha a csuklód érzékenyebb, kevesebbet bírsz így, akkor esetleg nézhetnek a kézfejek kifelé is. Emeld meg a medencét, és akkor teljesen préseld össze a gyűrűt. Jó annyira, hogy a belső párnák összeérjenek a gyűrű párnái. Majd engedd le, de nem tesszük le. És ügyelj, hogy a két váll közé se esd be. Csúsztasd a vállakat. Tehát belégzés. Rápréselsz, összenyomjuk maximumon a gyűrűt,
majd engedd lejjebb, de tartsd meg a talaj fölött. Ez mehet egyébként hanyatfekvésben is. Jó? Hogyha ez nagyon megterhelő. Emeled a medencét, rápréseled a gyűrűt, és elengeded neki légzéssel. Belégzés, rápréseled erősen, rászorítasz a farizmokra, és kilégzéssel engedd le. Még 4, föl, és prés. Kilégzéssel engeded le, talaj fölött tartsd meg. 3, és prés. Kilégzéssel engeded le, tartsd meg a talaj fölött. 2, prés. Nagyon jó, engedd le. Utolsó, és föl. Préseld a gyűrűt jó erősen, és most engedd le. Ez az. Most már lemegyünk hanyatfekvésbe. Csigolyáról gördülj le hanyatfekvésbe, és tedd a két combod közé újra a gyűrűt, ha kivetted, hanem akkor maradjon ott, és teljesen össze tudjuk préselni most is a gyűrűt. Tedd a két kezed tarkóra. Tehát ki jól a mellkast, erőközpontot kapcsold be. Kilégzéssel emeld a törzset lapozgassó csúcsáig, és közben teljesen összepréseljük a gyűrűt. Ez megint egy olyan gyakorlat, ahol kötelező teljesen összevonni a gyűrűt. Kilégzés, föl, prés. És belégzéssel engedd vissza. A gyűrűt nem engedjük kitésen, tehát egy ilyen kis finom munkát azért fenntartunk folyamatosan. És kilégzés, prés. Engedd vissza, belégzés. Kilégzés, prés. Gördülj le, talajra, belégzés. Még 4. Belégzés. 3. Belégzés, engedd le. 2. És egyet még utolsó. Kilégzés. Préseld a gyűrűt, majd engedd le belégzéssel. És tedd be a két lábszár közé. Hajtsd be a lábakat, és ugyanígy mellett a két kéz talpóra, törzset emeld meg, lapozgassod csúcsáig, ha sok, akkor maradjon a fejed a talajon, akár a két kezedet becsúsztathatod a medence alá is. Jó, ha megy, akkor emeld a törzset, ezt így megtartjuk, és innen nyújtsd előre a lábakat, 45 fokba, és próbáld préselni a gyűrűt. Majd húzd vissza, mintha megcéloznád a térdeiddel a vállakat. Jó, tehát egy kis terpeszben és erőteljesen húzod a vállakhoz. Belégzés, préseled a gyűrűt, kilégzéssel húzod a vállakhoz. Belégzés, prés. Kilégzés, húzd be a vállak felé. Nagyon szép, még 4. Prés még az erőközpontot. Kilégzés, behúzzuk a vállakhoz. 3. Kilégzés. 2. És még egy utolsó. Belégzés, nyújtózd meg. És kilégzés. Oké. Fogd meg a gyűrűdet, akaszd be az egyik lábat, nyújtva. A másik lábat pedig 45 fokba engedd le, szintén nyújtva. Emelkedj a törzs alapozgassó csúcsáig, és ollózni fogunk a gyűrű segítségével, csere. Kilégzés, húzod a homlok felé a lábat, belégzés, csere. Kilégzés, nyújts, belégzés, csere. Belégzés, csere. Test középvonala felé dolgoznak a lábak. 4 kör. 3. 2. És egyet. Jó. Egy picit pihenhetsz, lazíts. Majd a lábakat helyezd be a gyűrűbe. Úgy, hogy a lábak most kifelé feszítik a gyűrűt, tehát itt a farizmoknál fogod érezni ezt a pluszt a comb külső részén, combtávolítóban. Jó, miközben ezt a munkát feltartjuk folyamatosan, erőközpontot kapcsold be,
És kilégzéssel húzd hátra a lábakat, fejed fölé, akár le is leheted a talajra. Nyisd az erőközpontot, majd gördülj le. Csigolyáról csigolyára, a gyűrűs munkát, azt tartsd fenn, nincs ott pihi. Kilégzés. Nyújtózz, tartsd meg belégzésig, és kilégzéssel. Tagolva a gerincet engedd le, kontrollal. A végén a fejed leemelkedjen, próbálj nagyon lefékezni a mozgást. Ha nagyon nehéz, tedd oda a kezedet, segíts a két kézzel. Még kettőt ugyanígy tovább. Vigyél a gyűrűs munkát, ne felejtsd el, belégzés, kilégzéssel, gördülj le, és egyet még utoljára, kilégzés, tartsd meg, belégzés, és kilégzéssel, gördülj le, csigolyáról, csigolyára. Ugyanezt folytatjuk, de most pipáljon a lábfel, jó? Tehát ne felejtsd el a gyűrű feszítését, kifelé dolgozzanak most a lábak. És kilégzés, ugyanígy. Tartsd meg, belégzés. Kilégzéssel gördülj le. Ha igazán dolgozol a gyűrűre, akkor már kell érezni a farizmokban. Kilégzés. Belégzés, tartsd meg. És kilégzéssel gördülj le. Csigolyára, csigolyára. Még kettő. Belégzés. Kilégzéssel gördülj le. Tagolva a gerincet, és egyet még. Kilégzés. Belégzéssel tartsd meg. És csigolyáról, csigolyára. Gördülj le. A gyűrűt leveheted és gömbölj össze alaposan. A gyűrű párhuzamos legyen a lábszárakkal. Jó, tehát a lehető leggömbölyűbb testhelyezetet vedd fel, és közben a törzshelyzete ne változzon. Nyújtsd a lábakat 45 fokba, karokat magas tartásban, kilégzéssel gömbölj össze alaposan. Belégzés, és kilégzéssel gömbölj össze. Belégzés, nyújtózz meg. Mehetnek a lábak egyébként, ha már erősebbek a hasizmok, törzsizmok, mehetnek egy picit mélyebbre. Úgy csak a hátnál, figyelj arra, hogy a deréknál se homoríts, hanem nézd az erőközpontot. Kilégzés, jó lesz még 4. Belégzéssel nyújtózz meg egész testen, viszont kilégzéssel belecsúsztatjuk a lábakat a gyűrűbe, és nyújtsd fel a lábakat. Majd pipa kihúzzuk. 3, belégzés, nyújtózz meg. Kilégzés, összegömbölyöz, fölnyújtad a lábakat a gyűrűbe. 2. Gyűrűtüstöléssel, jó, ne felejtsd el, közben a két kézzel is dolgozunk. Réseljük a gyűrűt. Utolsó. Belégzés. Kilégzés, összegömbölyöd, megnyújtózol, és innen szépen kontrollra fogjuk leengedni, megnyújtózva egész testre, engedd le. Oké. Ügyes voltál. Úszunk egy jót. Utolsó gyakorlatként fordul hasonfekvésre. Jó, és akkor lesz egy 1 perces úszás, tehát váltokkal, lábemelés frissen, fiatalos tempóval. Nyújtsd előre a karokat, vállszélességben, a lábak és csiplaszéles távolságban farizmokat, aktiválod az erőközpontot is, emeld a karokat, lábokat, és már mehet is. Figyelj a légzésedre, egyenletes legyen a légzés. Ne tartsd vissza a lélegzetedet, de ne is legyen kapkodó. Még egy picit bírjuk. Jó, már nincs túl sok, vissza 20 másodperc.
10 másodperc, már annyi sincs egyébként. Mire kimondtam, addigra már jóval kevesebb van. Jó, most nyújtódj nagyon. Hosszan irányba az egész testedre, és most legyen a kontrollad, ne úgy essenek le a végtagok, és pihenj. Pihenés, ez nagyon jól szokott menni mindenkinek. Farizmokat szorítsd össze, csúsztasd a két kezedet a váll alá, és lassan érezd a hasizmok nyújtását, emelkedj a törzsel. Jó, de fontos, hogy dolgozzanak a farizmok. Tartja a mellkast, szegcsontot emeld előre, illetve fölfelé. Majd engedj vissza talajra, és most a lábakat hajlítsd be, és zárd össze a combokat, ha tudod, és húzd a sarkokat a farizmok felé, de közben simítsd le a csípődet a szőnyegbe, ezt úgy tudod legjobban megtenni, ha az erőközpontot, farizmokat aktívan tartod. Fogd meg a bokádat, vagy a lábfejedet, tehát ahogy eddig is fogtad a lábat, és belézéssel emel a törzset, kicsit tartsd meg. Majd kivégzéssel engedd le, csúsztasd a két kezed a váll alá, told föl magad, ülj rá a sarkodra, és kezdj nyújtózni a karokkal előre, a farokcsonttal pedig hátra lefelé. Majd csúsztasd a bal kart a jobb alá keresztbe, két kézfej egymás mellett, és mind a két karral aktívan nyújts. Cseréld meg, jobb kezedet fogod átcsúsztatni, a jobb karodat. A bal alá két kézfej egymás mellett van, és mind a két karral aktívan nyújtóz. Majd csúsztasd a két kart vissza a helyére, vállszélességben tartsd őket, és lassan emeld el a medencét. Emelkedjen el a sarokról, csúsztasd előre a karokat. Ha lazább vagy és a mellkas a talajon, akkor az álladat érintsd le, egyébként meg a homlok legyen a talajon. Körülbelül a combok merőlegesek a talajra. Jó lassan emelkedjen el fel, térd előtámaszban, van 4 kézlábas állásban, és a jobb karodat csúsztasd be a bal kar alá, tenyered nézzen fölfelé. Tedd le a fejed a talajra, tehát nem kell tartanod. A testsúlyt egyenlően osztasd el a két oldalon, és a medence marad középen. Jó, és így irányítsd a tekintetet a plafon irányába. Jó, mélyen lélegezz, miközben ebben a testhelyzetben míg el vagy egy ideig. Jó, most. És mehetünk a másik oldalra. Most a bal kart csúsztasd a jobb kar alá, tenyered nézzen föl, felé, fejedet helyezd vissza a talajra. Medence maradjon középen, és a plafon felé irányítsd a tekintetet. Majd emelkedj fel, és térdelő támaszban csúsztasd előre most a jobb lábat. Ha nincs tér problémád, akkor ülj vissza a sarkadra. Ha ez problémás, akkor maradj magasan. Jó, tehát nem kell állni a sarkadra. Tehát előrébb nyújtott láb felé, tehát a jobb lábra közelítünk. Fejtető törekedjen a lábfél irányába
előre. Belépzéssel gyere, vissza a kiinduló helyzetet, a csúsztasd hátra a jobb lábad, és most a bal lábad csúsztasd előre, és ülj le a sarkadra. Közben a fejtető most is törekszik előre a lábfej irányába, nyújtózik a törzs. Belézéssel emeld újra a medencét el a saroktól, kilézéssel pedig térj vissza, térd előtt támaszba, illetve ülj le. Combközelítőt fogjuk megnyújtani, illetve csípőre is hatással vagy ezen a nyújtással. Jó kis csípőnyitó nyújtás, lábak aktívak legyenek, a lábszáraknál fogd meg a lábaidat. Ne dőljenek befelé. Pipa, kilézéssel dönts a törzsel előre. Ha ez nagyon megtehető lenne, akkor lehet itt is a kezed elő, tehát nem muszáj a lábakon tartanod. Belézéssel gyere, emelkedj, és a lábakat hajtsd be. Kényelmes ülőhelyzetbe. Folytassuk a nyakizmokkal. Közben a vállalat engeded le a talaj felé, hajtsd oldalra a fejed. Érezd a megkönnyebbülést ezen a területen, nyakizmokban. Majd irányítsd a tekinteted a talaj irányába. Gördítsd át másik oldalra. Engedd le a vállakat lazán. Irányítsd a tekinteted a talaj felé. Csukjás izmodat most meg. Félfejkörzés oldalról oldalra. Tényleg erőfeszítés, erőtörés nélkül kapcsold össze a légzéseddel, kilégzéssel indítsd a mozdulatot, és belégzés. Kilégzéssel indítod ezt a félfejkörzést, és belégzés. Még 4, 3, 2, és egyet még, és megvagy, akkor emelj a fejed középre, elnyújtjuk még a tricepszünket, és nyújtóz egyik kéz ujjaival a lapockák közé, szemmagasságba emeld a tekintetet. Cseréld meg másikkal is. Nyújtózz meg oldalra. Törzshajítás oldalra, a medencédet jól nyomd el a talajban, emelkedjen. Nyújts, nyújts, folyamatosan nyújtózz a karral, mutató ujjra legjobban, mint el akarnál érni. Jó. És másik oldal, és ugyanilyen maximumban. Menjen ez a nyújtózás. Még egy picit nyújtózz, és most emelkedj, nagyon jó. Hátul fűzd össze a kézujjakat, tehát ilyen egyszerűen gondolom, csak hogy hátul összefűzzük. Az erőközponttal dolgozz, tartsd meg úgy, hogy medencét ujjakkal és csontod belőle is legyen a talajra. Talán érezni fogod, hogy egy picit jobban kell dolgozni a hasizmoknak, hogyha nem homorítasz be belégzéssel, tehát minden más mozdulat, a karokat emeld fölfelé, összefűzött állapotban.
kilégzéssel enged le. Nagyon jó. Ebben a helyzetben fogjuk a légzőgyakorlatot végezni, amivel befejezzük az órát. Belégzéssel emeld a karokat, töltsd meg a teljes tüdőt levegővel, és kilégzéssel egy kicsi hátrafelé vezesd a karokat, úgy engedd le. Belégzés. Töltsd meg a teljes tüdőt levegővel, és kilégzéssel engedd le a karokat. Még 2. Mélyen szívd be a levegőt, és ne csak a levegőt, az energiát is, és kilégzéssel engedj el minden feszültséget tudatosan, így is lehet lélegezni. Még egy belégzés. Energiát és nyugalmat veszel magadhoz, és kilégzéssel engedd le egy nagy vállkör, hátra, csúsztasd le mélyre a válladat, tudatosítsd a vállak helyes helyzetét. Egészségedre, ha jól esik ez az ülőhelyzet, akkor még tölts el benne egy kis időt, vagy lehet egy picit lazítani, relaxációs pózban, ha teheted és van rá időt. Legyen szép napod, egy kicsit feltöltött ez a mozgás, ez a gyakorlatsor. Legyetek jó, szia!